Sziasztok, kedves barátaim! Csodálatos napsütési időjárás van. Biztos sokan észrevettétek, milyen különleges illatok vannak, amikor virágoznak. Különböző virágok, fák, hársfa és nagyon jó illatos és másféle virágok. Honnan van ennyi sok illat, annyira különböző is, és mindegyik különleges saját magában? A védikus írások elárulják titkos dolgokat, hogy honnan származnak az illatok. Azt magyaráznak, hogy gyakorlatilag ez az illat, amit mi kapunk virágtól, az az Isten testének az illata. Ugye Istennek van transzcendentális lelki testje, de az végtelen illatos. És azt is elárulják a védikus írások, mi a neve Istennek az illatának. Csatús száma, ez a neve. Úgy történik, hogy az Isten saját illatát átadja a Föld bolygónak. Föld bolygó különböző módokon megosztja Istennek az illatát különböző növények között, és mindegyik kapja Isten testének illatának egy részét. Ezért annyira csodálatosan illatosak a növények. Milyen csodálatos ez a tudás Istenről, hogy ő mindennek az eredete. És úgy is mondják, hogy a Föld, ő a Ganda. Az azt jelenti, hogy Föld, ő az illatnak a forrása. A Föld illatának a forrása, ez az Isten, aki maga rendkívül illatos és nagyon-nagyon vonzó. Köszönöm szépen, ne felejtsetek lájkokat tenni, iratkozzatok fel a YouTube csatornára, tegyétek fel kérdéseket, ne felejtsetek el, hogyan lehet kérdezni videóban, és akkor elküldeni nekem, én kivágom, berakom a válaszba a ti kérdéseteket, a videót, és akkor majd látjátok magotokat is. Köszönöm szépen, további szép napot kívánok mindenkinek, Hare Krishna!